Sziasztok, én Renátó vagyok, és ez pedig itt a Xiaomi csúcsmodellje, a Leicával közösen fotózásra kihegyezett Xiaomi 15 Ultra. Ebbe beraktak mindent, amit jelenleg tudnak, a videóból pedig kiderül, hogy milyen. Kezdjünk! Ebben a fekete dobozban fogod kapni a telefont, hogyha megveszed. Ha kibontod, egy kisebb doboz vár majd legfelül, abban pedig a SIM kiszedőt, USB A-C töltőkábelt, kézikönyveket és egy átlátszó műanyag tokot fogsz találni. Ezek alatt van maga a telefon egy papírcsomagolásban, hozzám ebben a két tónusú, fekete műbőr és ezüst színű alumínium kombinációban érkezett, amit Silver Chrome színnek hívnak. Van egyébként egy fehér és egy fekete is, de azt itthon hivatalosan elvileg nem fogják árulni. Nézzük meg a telefont közelebbről. A hátlap kisebbik fele alu, a nagyobbik fele műbőr, aminek nagyon kellemes a tapintása, és nem csúszik. 229 g a készülék, érezni, hogy van benne anyag, de nagyon jó a fogása. A kamerasziget hatalmas, majdnem a fél hátlapot elfoglalja, viszont nagyon praktikus, mert egykezes használatkor az ujjaiddal meg lehet támasztani, és így nagyon stabilan kézben tartható a készülék. A kerete alumínium, az előlap Xiaomi Shield Glass 2.0, az optikákat védő üveg pedig Gorilla Glass 7i. A kijelző üveg nagyon minimálisan le van kerekítve, és gyárilag egy plusz fólia is van a további védelemért. Vízállóság terén 1,5 méterig vízálló IP68-as szabványa van. Olyan, ami ennek lennie kell, érezni rajta, hogy ez egy prémium termék. A kijelző 6,73 hüvelykes VQHD Plus felbontású LTPO AMOLED panel 3200 nites maximális pontszerű fénysűrűséggel. A színmegjelenítés 12 bites, a képfrissítése pedig adaptív 1 és 120 Hz között váltakozó, van HDR10+, Dolby Vision és Pro HDR támogatás is a DCI-P3 mellett. A VQHD felbontás ezen a méreten 522 ppi-s pixelsűrűséget jelent, szóval rendkívül éles képe van a panelnek. 1920 Hz-es PWM dimming és DC dimming is van, azok örömére, akik érzékenyek a kijelző villogzására. Van továbbá Wet Touch technológia is, vizes kézzel vagy vizes kijelzővel is használható a telefon, szóval, ahogy a specifikációk is sugallják, ez egy csúcspanel, minden téren kimaxolja a felhasználók igényeit. Bármit nézünk rajta, minden körülmény között tökéletesen szép, gyönyörű képet kapunk. A fantasztikus kijelző alatt van az új lenyomatolvasó is, ami ultraszónikus technológiára épül, így villámgyors és pontos, nedves vagy olajos kézzel is felismer. A hangzás sztereó Dolby Atmos támogatással. Kiemelkedően jól szól, mélyek, közép és magas tartományok is szuperek, valamint extrán nagy hangerőt tud, és amellett sem torzul. Van Hi-Res és Hi-Res Wireless szabványa is. Hardwareből a Snapdragon 8 Elite van benne, ami a legerősebb megoldás jelenleg a mobilpiacon. 16 GB RAM-mal és 512 GB-s UFS 4.1-es tárhellyel biztosítja a sebességet. UFS 4.1-es tárolót én most látok először telefonban, azt mondják rá, hogy akár 50%-kal gyorsabban 4.0-nál is bizonyos esetekben. A teljesítmény pedig nyilván csúcskategóriás szint, minden instant történik. Az előtthöz képest is nagyot lépett előre a szintetikus teszteken, a benchmarkokon a top telefonok között van. A stabilitását nem tudtam tesztelni, mivel a megjelenés előtt kaptam meg a telefont, és a 3D márk ilyenkor még le volt tiltva rajta. Antutum viszont jó forró a telefon kerete, szóval gyanítom azért throtlingol rendesen. A játékok maximális beállításokon futnak 1440p felbontás mellett, és játék, illetve normális használat vagy kamerázás és videózás közben nem forrósodik, maximum langyos lesz, ami szuper. A hardveres rész az teljesen kiváló. Adatkapcsolat fronton pedig ki van maxolva, mondhatni ultrásítva, Dual Nano SIM, valamint eSIM lehetőség, Wi-Fi 7 is van, Bluetoothból már a legújabb 6.0 is belekerült. Van infra is benne, így távirányítónak is használható, ez a kameraszigetbe került beépítésre. A telefonbeszélgetések minősége, a hálózati vétel, a GPS pontossága és sebessége tökéletes volt a teszt során. Szoftver. Android 15 alapú HyperOS 2-vel jelent meg a telefon, ami 4 fő verzió és 5 év biztonsági frissítést fog kapni. Maga a rendszer nagyon hasonló, mint a HyperOS 1,
főleg csak vizuális téren finomítgatták, szebb és simább animációkat kapott, vagy lettek 3D-s hatások és hasonlók. Csináltam már a HyperOS-ről egy részletesebb videót, ami itt fent elérhető. Alapvetően egy szép, gyors, jól használható rendszer ez, tele személyre szabási lehetőségekkel. Van Xiaomi Interconnectivity is, így például más Xiaomi eszközökkel, például tabletekkel pofon egyszerűen együtt tud dolgozni egy Xiaomi ökoszisztémában, akár tükrözés vagy közös vágólap formájában. A szokásos funkciókra, mint például osztott kép, lebegőablak, oldalsó sáv, természetesen most is számíthatunk, és persze van AI. Minden a Gemini-vel kezdődik, integrálva van, és így ugye van karikázz és keres is. A jegyzetek app az pedig tud összefoglalni, korrigálni vagy fordítani, a galériában megvannak a képbővítő vagy a tárgytörlő funkciók, valamint a hangrögzítő a beszédet szöveggé tudja alakítani, vagy videókat feliratozni is tud. De sajnos nincsen böngészőből cikk összefoglalás, pedig az a Samsung féle AI legjobb funkciója. Jó és szerethető rendszer, de a Samsungé egy kicsit okosabb és egy kicsit ügyesebb, így szoftveres téren nem ultra a telefon, csak nagyon jó. És nézzük az akkumulátort, ami nőtt 5410 mAh-ra, ráadásul az új szilícium szén anódos technológia. Ezzel nagyjából másfél napos üzemidőre képes átlagos használat mellett. A PCMark teszten 15 óra 5 percet ért el, ami a 1440p-s kijelzőmezőnyben egész jó, jobb, mint az S25 Ultra, és a tavalyi modellt is sikerült leköröznie, de a flagshipeket nézve csak középmezőny. Tölteni 90 wattos teljesítménnyel lehet vezetékesen, valamint 80 wattal vezeték nélküli Hypercharge töltővel. A teljes feltöltés 41 percet vesz igénybe a méréseim alapján, ami jó érték egy ekkora aksinál, szóval aksi fronton is egészen jó a 15 Ultra. És kamerák, ami a telefon fő lényege. A Leica optikák mögött csúcs hardvereket találunk. Az elsődleges egy 1 incses méretű szenzor, 50 megapixeles Sony Litia 900-as, f/1.63-as rekesszel, és választható 23, 28 és 35 mm-es fókusztávolsággal. Az egyik telefotó egy úszólencsés darab, 50 megapixeles Sony IMX858-as, f/1.8-as rekesszel és 70 mm-es fókusztávval. 10 centiről is tud fókuszálni az úszó lencse miatt. A második telefotó 200 megapixeles HP9-es a Samsungtól, 100 mm-es fókusztávval. Majd végül egy 50 megapixeles ultraszéles JN5-ös Samsung szenzorral, 14 mm-es fókusztávon. Az előlapon pedig egy OmniVision OV32B csücsül, ami egy 32 megapixeles egység. Érdekesség, hogy tavaly volt fizikailag változtatható rekesz, idén ez kikerült. A képfeldolgozást a Xiaomi saját második generációs AI SP-je végzi. A szoftvert és a kamerák színkezelését most is a Leica hangolta össze, és most is megvan a kétféle Leica képfeldolgozási opció, a Vibrant és az Authentic, én az utóbbit kedvelem, és ezt használom a tesztfotókhoz. Az elsődleges felvételei mégis milyenek lennének? Remek minőségűek, a fotók részletesek, remek színekkel, elég durva dinamika tartománnyal dolgozik, nem is csoda, 14 LV expozíciós értéke van a szenzornak, így a dinamika kiemelkedő. 4 fókusztávval tud dolgozni, az 1x-et nyomkodva tudsz változtatni a 23, 28 és 35 mm között, meg ugye a 2x-el digitális kétszeres zoomot is tudsz, 46 mm-es fókusztávval, a fotók mindenhogy kiválóak. Az ultraszéles felvételei is hozzák a kiváló minőséget, egészen nagy a látószög, illetve nagyon hasonló színkezelés mellett. A háromszoros telefotó képei szerintem kiemelkedőek, nagyon szuper színekkel, élességgel, valamint részletességgel lehet vele fotózni. A 4,3-szoros nagyításúval pedig 100, illetve 200 mm-es fókusztávval lehet képeket készíteni, kiváló végeredménnyel. 120-szoros digitális zoomig lehet egyébként vele elmenni, de nyilván csak érdekességképp mutatom, nem hiszem, hogy valaki így fog fotózni. A telefotók kiválóak makróban is, szuper közeli képek készíthetők velük. Szóval elég sok perspektívában tudsz fotózni, ezen a pár képen mutatom meg, hogy gyakorlatilag milyen fix zoom tartományok vannak beállítva gyors gombbal a szoftverbe. A portrék pedig kiemelkedő minőségűek, remek a bokeh hatás, az 1 incses szenzor előnye ugye. A szoftveres Leica portré stílusokkal is fel lehet dobni a fotókat, no meg a Master Portrait is megvan, így elég sok lehetőség van a kezedben. Egyébként natívan 23, 28, 35, 46, 70 és 100 mm-es fókusztávú portrék érhetőek el. A selfie rész az, ami ugyanaz, mint tavaly, itt egyáltalán nem kiemelkedő, sőt átlagos.
Expo dinamika és részletesség terén is volna hova fejlődnie. Éjszaka gyorsan készülnek a képek. A fotók részletgazdagok és természetesnek hatnak, nem fényesíti túl. A színek, a kontraszt, a dinamika mind nagyon ott van. Remek képek készíthetők. Az ultraszéles azért nem ennyire menő, lágyabbak azért a fotói, de azért így is nagyon rendben vannak. A telefotó viszont ismét nagyon erős, 70 és 100 mm-es fókusztábbal is nagyon szép képek készülnek. Hogyha digitálisan felmegyünk 200 mm-re, ott már azért látszik elmosódás, pixelesedés, így éjszaka ezt nem javaslom. A fotókat JPEG-ben készítettem, de van RAW és Ultra RAW lehetőség is, utóbbi esetén 30-50 megás fájlok készülnek, és utólag minden állítható rajtuk, ahogy egy fotósnak kelleni fog. Fotózásban összességében a legeslegjobbak között van a Xiaomi 15 Ultra. Videók terén 8K30 képkocka a maximum, és ezt az összes kamerája tudja a hátlapon, valamint log lehetőség is van az összesnél, és lutok importálása is lehetséges. Van továbbá Dolby Vision HDR 4K 60 képkockáig, illetve mozgásérzékelő fókusz is, mozgó tárgyat is lehet vele lokkolni. A videókat én a szokásos 4K 30 képkockában forgattam. Az eredményen nagyon elégedett vagyok, sok a részlet, szépek a színek, remek a dinamika tartomány, valamint nincs zaj. A stabilizálás is jó, egyébként 4D-s stabilja van, pen és tilt, valamint séta közben is remek, stabil az egész felvétel. Az ultraszéles felvételei jó fényviszonyok között jók, de azért ezt nem nevezném kiemelkedőek. Ezek olyan átlagosak a zászlóshajó telefonok között. Mindkét telefotó elég jó nappal, részletesek, szép színekkel és jó dinamikával dolgoznak, és tényleg nagyon remek a stabilizálásuk. Éjszaka a videózás az olyan semmi extra, teljesen átlagos. Az elsődleges alapvetően jó, de azért zajosodás megfigyelhető. Az ultraszéles viszont az eléggé szemcsés, hiába jó a dinamika és a színek. A telefotók valamelyest jobbak, mint az ultraszéles, de zaj ezeknél is jellemző. Éjszaka a videók eléggé átlagosak, meg úgy alapvetően videókban bár elég jó a telefon, szerintem videózásban még mindig az iPhone-ok a királyok. Aki pedig még inkább kihasználná a fotós képességeket, van egy Photographic Kit a telefonhoz, ami egy markolat beépített 2000 mAh-órás aksival, és van egy 67 mm-es adapter a kamera köré, egy dekorgyűrű, illetve egy lecsatlakoztatható hüvelykúj támasz és shutter gomb, valamint egy tok. Ezzel plusz kamerás kezelési lehetőségeket kap a felhasználó, van többállású fotógomb, zoomgomb, ráadásul plusz üzemidőt is kap így a telefon, mert ugye a markolat tölti is közben a telefont. Ez a kit külön nem lesz kapható, csak az előrendelési ajánlat mellé jár majd. Jön az összegzésem. Nyilván remek telefon, nem is lehetne más, hogyha a Xiaomi csúcskészülékéről van szó. Szinte minden szempontból ultra. A külső, a kijelző, a hangzás, a hardware, az üzemidő és a töltés, valamint a kamerás képességekben is csúcs, vagyis ultra. A szoftver az, ami bár sokat fejlődött és remek, abban például a Samsungé az, ami csúcsnak nevezhető. A Xiaomi 15 Ultra egy zseniálisan jó telefon, főleg fotózásban. Az ára pedig változatlan, idén is 600 000 forintot kérnek érte listáron. Megjelenéskor van hozzá akciós csomag, március 3 és 23 között hivatalos helyen történő megrendelés esetén a xiaomiofficial.hu-n regisztrálni kell a vásárlásod, és ajándékba adnak mellé egy Xiaomi Robot Vacuum S20 robotporszívót, valamint a Xiaomi 15 Ultra Photographic Kitet. Ráadásul a vásárlás követő 6 hónapon belül ingyenes kijelzőcsere gari is jár mellé, akkor is, hogyha a te hibádból véletlenül betörted a kijelzőt. Mit is mondhatnék? Tehát akinek csúcstelefon kell, csúcskamerával és 600 000-et kiad egy telefonért, annak a Xiaomi 15 Ultra nem fog csalódást okozni, az árán pedig lehet rugozni, hogy sok, de annyi, mint a konkurenseknek, például az S25 Ultra vagy az iPhone 16 Pro Max is ugyanennyibe kerül, ráadásul azok kisebb tárhelyet adnak ennyi pénzért. Ti mit gondoltok az új Ultráról? Vennétek ilyet, hogyha a pénz nem számítana? Vagy mit vennétek helyette? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló mobiltesztekre. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép napod, és viszlát a következő videóban. Ciao.